A zempléni sajtmanufaktúra Szilágyi Tibor nevéhez fűződik, aki 2013-ban alapította azzal a céllal, hogy a régi idők sajtkultúráját folytathassa. Így a térségben már folyik a minőségi, természetes termékek előállítása, melyek gazdagítani szeretnék a magyar gasztronómiát és étkezési szokásainkat. A manufaktúra tartszalon található a Tokajhegy lábánál, a műhelyben saját termelésű, magyar, tarka tehéntejből készülnek a sajtok. Minden termék kíméletesen pasztorizálva van a jobb minőség elérése érdekében. Természetesen leginkább a hagyományos sajtok készülnek, de joghurtok előállításával is foglalkozik a manufaktúra, amit teljes, pasztőrözött tehéntejből készítenek el. A megfelelő hőmérsékletre visszahűlt tejet probiotikus kultúrával savanyítják, majd egy napi hideg pihentetés után kerülnek a dobozokba. A sajtok között található a krémsajt, a gomolya, a füstölt és a kakukkfüves tehénsajt is. Érdemes megemlíteni a specialitásokat is, hiszen a zempléni érlelt sajt igazi különlegességnek számít, mert hegyvidéki sajtkészítési technológiát alkalmaz a manufaktúra a termék készítésekor. Ha már Tokaj hegy alján vagyunk, érdemes megemlíteni a tokaji borseprőben érlelt tehénsajtot is, amely teljes tehéntejből készülő sajt különlegesség. Egy-két hónapos érlelés után tokaji borseprőben érlelődik. A manufaktúra megtalálható Tarcalon a Keresztúri út 13 alatt. Todo ya pasó, todo ya pasó. Sé que te corté las alas, él te hizo volar, él te hizo soñar.